Szép jó estét kívánok mindenkinek! Óriási szeretettel köszöntöm a téren, akik itt körbeállnak most bennünket. Remélem, hogy mindenhol jól lehet hallani. Mondjuk például az én hangom hangját, de hát ez lesz a legkevesebb, ami a mai harmadik adventi gyertyagyújtáson meg fog történni. Törökszent Miklósvárosi Önkormányzat és az Ipolyék Közművelési Központ nevében köszöntöm Önöket, benneteket, óriási örömmel és szeretettel. A harmadik gyertyagyújtásunk fog megtörténni itt a Kossuth téren, és igazából itt így közösen ez lesz az utolsó ebben az évben, mert most mondom, bár szerintem mindenkinek természetes, hogy a negyedik gyertyát otthon szentestén fogjuk majd meggyújtani, mindenki a saját családja körében. A szenteste nem üti az adventi hétvégéket, tehát akárhogy tetszik, akár nem. Tehát a negyedik adventi vasárnapunk az most 24-ére fog esni, ezért most mindenkinek köszönjük, aki itt van velünk, és még itt is fog maradni azok után, ami most itt történik majd a téren. És közben most már a véghajrában vagyunk, a karácsonyra felkészülés közepette, és ilyenkor mindenkit elkap szerintem egy kötelező jellegű norma, amit úgy szeretne teljesíteni, és mindenáron be akar tartani. Úgy érezzük, hogy különben nem is lenne karácsony a karácsony. Mi most ezt szeretnénk elkerülni. Nem a kötelező normát szeretnénk tartani, például ajándékozási normát, hogy a legjobb, neten a legdrágább, vagy nem tudom én milyen karácsonyi ajándékot vegyük meg mindenkinek, akinek szeretnénk adni ajándékot. És tudom, hogy ezt már hetekkel ezelőtt elkezdte szinte mindenki, és ez lehet, hogy rá is nyomja a bélyegét erre az egész karácsonyi időszakra. Mindenki tervezi már a karácsonyi menüt, lehet, hogy vannak, akik ki is próbálták, nem tudom, hogy ki az, aki már kísérletezett, vagy újat próbál, vagy a hagyományosat szeretné megtenni, de a karácsony lényege nem feltétlen ebben rejlik, hanem valami teljesen másban. És ez is a része annak, hogy rákészülünk és várakozunk. Az adventi 4 hét időszaka pontosan erről szól, hogy egy kicsit lélekben készüljünk fel arra, hogy megérezzük a karácsony igazi mondani valóját. Ehhez pedig most, hogy megérezzük, szeretném megkérni az első produkció fellépőit, hogy ők lassan érkezhetnek ide mögém. A Bercsényi Miklós Katolikus Gimnázium és Kollégium Általános Iskola Óvoda Pánti Endre Katolikus Általános Iskola Tagintézmény harmadik évfolyamos diákjai fognak érkezni ide hozzánk, és ők készültek nekünk egy nagyon-nagyon hangulatos karácsonyi adventi műsorral. Fogadjuk őket nagy-nagy szeretettel! Karácsony ünnepén mindenhol gyertya ég, békesség jelképe a gyertyaláng. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, égjen a békeláng mindenhol már.
advent, harmadik vasárnap örömgyertyát gyújtunk. Rózsaszínre vált a lelkünk, nem nyomaszt a múltunk. Közeledik a karácsony, öröm gyúl lelkünkben, a szeretet és a hála vendég életünkben. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici ablakot, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Szép tündérország támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek. Megszáll egy titkos, gyönyörű igézet, ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, beheggeztem a sebet a szívemben, és hiszek újra égi szeretetben, ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben, legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben. Halkan hull már a hó, jégé dermedt a tó, az erdőben senki sem jár, Jézusunk közel van már. Bánat gond messze száll, szívünk vigasztalál.
Jézusunk közel van már, csengő szól valahol, angyal kórus dalol. Eljön a szent este már, Jézusunk közöttünk jár. Eljön a szent este már, Jézusunk közöttünk jár. Borulj a földre téli álom, ölelj át minden gyermeket, és mindenütt a nagyvilágban örüljenek az emberek. Harangok, tiszta, zengő hangja kísérjen minden éneket. Csituljon el szíved haragja, várjuk a legszebb ünnepet. Elindulunk a fény után, és karácsony lesz
Köszönjük szépen a Pántis diákoknak, 3. A és 3. B osztály, valamint a felkészítő pedagógusoknak, Katona Annának és Kis Eszternek, és szerintem most mindenki megértette, hogy milyen is az igazi karácsonyi hangulat. Nem feltétlenül az elvárásoknak való megfelelés, vagy hogy megkíséreljünk az évvégi mókuskerékből hirtelen kiszakadva, nagyon rövid idő alatt egy idealizált, vágyott valóságot megteremteni, amely néhány napig tart. Tehát jó lenne, hogyha ezt az érzést mondjuk úgy át tudnánk vinni az év másik 363 napjára is. Én bízom benne, hogy sikerülni fog, és ehhez fog most nekünk egy kis támpontot adni még a Kodály Zoltán Alapfokú Művészeti Iskola énekkara, mert hogy az ő műsorok következik. Ráadásul maga a zeneiskola is ünnepel, nem csak a karácsonyt, hanem megalakulásának 60. évfordulóját. Ez egy nagy és méltó esemény egy intézmény életében. A tanévben ezért már nagyon sokféle programot szerveztek, és ez is az egyik lesz, amit most mi itt láthatunk. Maga az énekkar 2008-ban alakult Csikiné Luxics Ágnes vezetésével. Most tehát 15 éve. Így lett a zeneiskolának a vonós és fúvós zenekarán kívül énekkara is. Célja megismertetni a gyermekeket az éneklés örömével, közösségformáló erejével. Számos iskolai és városi rendezvényen vettek már részt, melyek alkalmával méltán gazdagították iskolájuk és a mi városunk kulturális életét. 2019-ben a Kóta által hirdetett Éneklő Ifjúság országos minősítőjén aranyfokozatot szereztek. Tagjaiból az évek alatt sokan folytatták az éneklést, például a Szanktoni Karamkórusban is, akiket a múlt héten hallhattunk itt a Kossuth téren, tovább éltetve a zene emberformáló erejét. A mai műsor érdekessége pedig nem csak az, hogy persze a karácsonyhoz hűen itt lesz velünk a mennyből az angyal, vagy mondjuk a Betlehem a te határaidban, vagy a varázsfúvalából a bűvös csengettyű, vagy éppen érdekességképpen egy Bagosi Brothers felvétel is, de a zenei aláfestés és kíséret lényege és érdekessége, hogy maga a zeneiskola tanárai játszották fel nekünk, azaz egy élő zenei produkciót hallhatunk. Fogadjuk őket nagy-nagy szeretettel!
Érkezett Mária, rongyos Istáról.
Köszönjük szépen a Zeneiskola 15 éves kórusának a karácsonyi hangversenyt, és most engedjék meg, hogy holnap mindenkit invitáljak az Ipai Közművelési Központba, hiszen akkor lesz egy nagyon-nagyon szép karácsonyi hangversenyünk, amelynek főszereplői a zeneiskola tanulói és tanárai, na meg a Szentoni Karamkórus. Oda várunk tehát mindenkit nagy-nagy szeretettel, és köszönjük szépen Csikini Luxicságinak a felkészítést. És ha már így ráhangolódtunk, akkor szerintem most méltóképpen fogjuk a gyertyagyújtás előtt befejezni mindazt, amit szeretnénk az adventi időszakban önöknek elmondani, ehhez pedig én szeretném megkérni a Bercsényi Miklós Katolikus Gimnázium és Kollégium általános iskolai és óvoda Pánti Endre Katolikus Általános Iskolájának tagintézményi vezetőjét, Kocsis Orsolyát, hogy ossza meg velünk adventi gondolatait. Tisztelt jelenlévők, Törökszent Miklós város lakosai! Ma, advent 3. vasárnapján az örömgyertyáját készülünk meggyújtani, jelezve, hogy advent utolsó hete kezdődik. Hogy mit is jelent nekünk advent és a 3. apró láng? Az adventi időszak a várakozásról szól. Jézus eljövetelét várjuk, a koszorú gyertyái pedig mutatják, hogy mennyi idő is van még hátra karácsonyig. A mai nap evangéliumában János tanúságot tesz a világosságról azzal, hogy keresztel és elmondja, hogy ugyan nem ő a megváltó, de közeledik, és az ő útját kell egyengetnie mindenkinek, örülni kell a megváltó közelettének, és hálásnak kell lenni érte az Úrnak. Az adventi koszorú gyertyái olyan dolgokat jelképeznek, melyek a ma emberének sajnos már nem biztos, hogy olyan értékesek, mint egykor voltak. Az első gyertya a hitet, a második gyertya a reményt, a harmadik az örömöt, az utolsó, 4. gyertya pedig a szeretetet jelképezi. Mit is jelent nekünk az öröm? Nehéz ezt megfogalmazni. Prohászka Ottokár szavait idézve, az öröm úgy hat a lélekre, mint valami erősítő fürdő. Ha vidámság tölti szívünket, ha a belső örvendezés hulláma hordoz, ha lelkünk énekel, akkor nem érzünk terhet, akkor nekünk a kötelesség édes, és mindenütt helytállunk. Az öröm forrása sok minden lehet, talán nem is sejtjük, hogy ki minek is örülne, és hajlamosak vagyunk elfelejteni az igazi, apró örömöket, és azt hinni, hogy örülni csak egy-egy tárgynak lehet, pedig az igazi örömöt nem lehet ajándékkal megváltani vagy megvenni. Az örömöt az adja, ha egy régi, kedves ismerőssel összefutunk az utcán, és tudunk vele beszélni, ha gyermekünk sikereket ér el, vagy valakinek segíteni tudunk, amikor szüksége van rá. A legnagyobb örömforrása a család, azok a pillanatok, amiket együtt töltünk, és tudunk egymásnak örülni. Intézményeink dolgozói és diákjai, valamint a magam nevében is áldott, békés karácsonyt kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen Orsinak, és én most szeretném megkérni, azt hiszem, hogy 6 gyerkőc lesz körülötte, akik meggyújtják most nekünk a rózsaszín, azaz az örömgyertyát. Nekünk is ezt kell otthon megtennünk, majd ha hazamegyünk, de még ráérünk. Meg hát majd jövő héten a 4. családunk körében, és akkor most szerintem lángra lobban hamarosan a 3. gyertyánk. Gyújtsunk gyertyát, itt a karácsony, fáradt vándor utat talál. Én köszönöm szépen mindenkinek, aki most itt volt, diákoknak, pedagógusoknak, Bercsinyinek, Pántinak, a katolikus intézménynek, az énekkarnak, a zeneiskolából, és én még arra biztatok mindenkit, hogy maradjon velünk, hiszen várunk mindenkit. Az önkormányzat készült, ahogyan az elmúlt 2 hétben is. Van nálunk egy kis forralt bor, egy kis meleg teja, valamint pogácsa, ezt pedig köszönjük szépen Hőkiné Kun Beátának, a Lipóti Pékségnek, akik ezt most a mai nap számunkra felajánlották, úgyhogy mindenkinek még jó
beszélgetést kívánunk és készülődést a 4. adventi gyertyagyújtásra otthon, valamint nagyon-nagyon áldott, békés, boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek. Mézes bábúri a faágán, jászol meg.